Most indul. Hopp, hopp, gyere együtt, te is fogja. Hopp! Cica, hopp! Na figyelj, baba. Figyelj. Minden. Eszembe jutott, hogy nincs a szarában a fülésére. Na, még egyet teszem. Na. Ó, figyelj. De egy legutolsót. Egy legutolsót, de azt együtt csináljuk. Te is fogd meg. Igen. De, na jó van. Ennyi volt a móka márra, zárunk Viki mókatára. Igen. Szia! Szia, cukor! Integess a kamerát. Szia, te 5 hónapos! Szia! Integess, kicsi. Szia, kicsi! Pusz! Pusz!